Pimeässä ei meluta saa, joku voi tulla ikkunan taa. Joulupukki matkaan jo käy. Nyt nimien kirjaan merkitään taas, tuhma vai kiltti, ajatelkaas. Joulupukki matkaan jo käy. Én azt hiszem, hogy teljesen igaz, hogy kedves ismert mosolyog. Jó öreg lehet, hát olyan hosszú a szakálla, hogy majdnem leér a földre. És hogy kényelmesen ül, azt nem tudjuk, de megkérdezzük. Ha gondolja, maradhat így ülve is, de legfőképpen szóljon hozzám, mi történt vele a hosszú úton. Olen monta sataa vuotta vanha, mutta tunnen itseni hyvävoimaisesti teidän iloisessa seurassanne. Több száz éves vagyok, kedves gyerekek, de nagyon vidámnak és frissnek érzem magam a ti társaságotokban. Tuon teille tervehdyksen kylmästä, lumisesta Pohjois-Suomessa, Suomen Lapista. Sok-sok üdvözletet hoztam nektek a hideg északi Lappföldről. Ja olen iloinen, että minulla tällä tämän vuoden Unkarin vierailulla on mahdollisuus tavata myös teidät täällä kauniissa Kristiassa. És nagyon örülök, hogy a magyarországi utam során ide is eljutottam hozzátok, és veletek találkozhatok. Joulun viettämisen tavat ja aikataulutkin ovat vähän erilaisia eri maissa, mutta kaikkialla maailmassa järjestetään joulukoristelua, harjoitellaan ja lauletaan joululauluja ja toimitaan ikään kuin lasten ehdoilla. A karácsonyra minden országban máshogy készülnek egy kicsit az emberek, de ugyanúgy az egész világon, hogy itt is, nagyon készülődnek a felnőttek és a gyerekek is, díszítik az otthonaikat már. Ja olen huomannut, että kaikissa maissa pyritään siihen, että lapset käyttäytyvät hyvin, ottavat toiset lapset huomioon ja auttavat pienimpiä. Azt észreveszem, hogy minden országban arra törekednek, hogy a gyerekek jól viselkedjenek, hogy egymásra odafigyeljenek, és segítsék egymást, hogyha bajban vannak. Ja tämä asenne, että ollaan ystävällisiä, hymyillään ja tuotetaan iloa toisille, merkitsee, että hyvä tahto lisääntyy. És ez a jó akarat, hogy sokat mosolygunk egymással, segítünk egymásnak, szeretjük egymást, ez növeli a karácsonynak a szépségét, ettől lesz még szebb az egész ünnep. Ja hyvää tahtoa tarvitaan lisää kodeissa, kouluissa ja myös koko yhteiskunnassa ja kaikkien maailman kansojen kesken. És jó akaratra nagyon nagy szükség van minden otthonban, az iskolákban, az egész világon és mindenhol, az egész társadalomban. Ja tämä lyhyesti sanottuna on minun terveiseni teille. Tehtäämme tästä alkavasta joulukaudesta sellainen, että se tuottaa iloa mahdollisimman monille lapsille. Az az üzenetem számotokra, hogy tegyük ezt a készülődést, ezt az adventet nagyon szépé, tegyük olyanná, hogy minden gyerek örülhessen a karácsonynak. Minden jót kívánok, boldog karácsony kívánok, köszönjük! Kisunokám fél éves és már megrángatta a szakállát az előbb a Mikulásnak.
Én azért is jöttem, hogy együtt örüljek veletek, gyönyörű ez a templom ennyi gyermekkel, Isten hozott titeket, és hát azért is jöttem, mert lehet, hogy van, aki tudja, a felnőttek talán biztos, gyerekeknek nem biztos még, hogy az a bizonyos Mikulás, Szent Miklós is, később aztán püspök lett, tehát én egy kedves kollégát is köszöntök, Terve Túl, a bishop kolléga. Különleges dolog Mikulásnak lenni, hogy készül ezekre a napokra. On erikoinen asia olla joulupukki. Miten sä valmistaudut näihin päiviin? Tarinat ja tausta on aika pitkä. Vuosisatoja olen ensin varovaisesti käynyt tuomassa lahjoja lasten koteihin, savupirtteihin ja isompiin taloihin ja pienempiin taloihin. Ja lopulta uskaltauduin sitten julkisuuteen ja nyt minulla on Joulupukin kylä siellä Rovaniemellä, joka on ollut avoinna ihmisille jo 20-30 vuotta. Több száz éves ez a történetem tulajdonképpen, már régóta hoztam a gyerekeknek az ajándékokat, teljesen titokban, a kéményen át, úgy, hogy nem láttak engem. Igazából csak nem régen mertem nyilvánosságra lépni, és nem régóta láthatnak egyáltalán a gyerekek engem. Rovaniemiben a Mikulás falva, ami körülbelül 20-30 éve van nyitva, és ott mindenki meglátogathat engem. Merre járt, mielőtt Magyarországra Rákoskeresztúra érkezett? Missä sä kävit ennen kuin Unkarissa Rákoskeresztúrin tulit? Missä olen Unkarissa käynyt? Rovaniemen ystävyyskaupungissa Veszprémissä, ensi alkuun myös toisessa ystävyyskaupungissa Aikassa. Täällä Budapestissa olen tervehtinyt lapsia Vörösmartin aukiolla ja monissa päiväkodeissa, lastensairaalassa. Eilen kävin Komaromissa ja nyt huomenna on vielä matka Debreceniin. Nagyon sok helyen jártam itt Magyarországon, Rovaniemi testvérvárosaiban jártam, Veszprémben, Ajkán, voltam Komáromban is, holnap megyek Debrecenbe, és itt Budapesten nagyon sok óvodában jártam a gyermekkórházban, és és óvodákban. És milyenek a magyar gyerekek? Minkälaisia unkarilaiset lapset ovat? Herttaisia, vähän ujoja, mutta ilo näkyy heidän silmistään ja kuuluu heidän raikkaasta laulustaan, mitä olen saanut kuulla paljon. Nagyon aranyosak, nagyon kedvesek, kicsit félénkek néha, de a szemükből látszik az öröm, és nagyon aranyosan énekelnek nekem mindig. Az nagyszerű dolog, hogy Rákoskeresztúra az evangélikus gyülekezetbe is ellátogatott. Miért választotta ezt a helyszínt? Se on hirveän iso ilo, että tulit Rákoskeresztúrin luterilaisen seurakuntaan. Miksi valitsit tämän paikan? Kuulin, että täällä on lasten keskuudessa suurta mielenkiintoa tavata minut ja olen yrittänyt kaikkiin vierailuihin järjestää itselleni uusia paikkoja, jossa käyn. Azt hallottam, hogy itt nagyon aranyosak a gyerekek, itt nagyon vártak engem, és megpróbáltuk belerakni a programba. Mindig igyekszem minden évben új helyekre is eljutni, és itt még nem voltam. Akkor én sok sikert kívánok a gyerekek számára hozott meglepetésekhez. Toivotan menestystä lapsille tuotuille lahjoille. Biztosan nagy örömmel fogják fogadni. Varmasti he ottavat vastaan iloisin mielin. Aztán ahogy jött, ahogy megy, illaberek, nádakerek, ne lássa senki. Ja sitten se häivyt, ettei kukaan näe enää sinua. En nagyon örüllyt. Taas pienet pontut liikkuu ja muistiin merkitsee, niin joulupukki tietää saa, kuka lahjat ansaitsee. Siis ei itkeä saa, ei neluta saa, sopu on paljon mukavampaa, joulupukki matkaan jo käy.
Ken lelu tuo saa, ken pelit nuo saa, monta on pientä odottajaa. Joulupukki matkaan jo käy. Hän nuketkin hienot tytöille tuo, pojille autot upeat nuo. Joulupukki matkaan jo käy. Ja kohta luona kuusten, taas lasketaan on. Taas lasketaan taakkaista, ja joululaulut soi. Ei tiedä, ei ilmassa, toukku voi tulla ikkunalta. Joulupukki matkaan jo käy. Joulupukki matkaan jo käy. Joulupukki matkaan jo käy. Joulupukki matkaan jo käy. Joulupukki matkaan.